Mentességet ígért az iparűzési adó alól a náluk letelepedő cégeknek. A kedvező feltételek iránt naponta érdeklődnek a vállalkozások. Nem mennek külföldre nyaralni, hanem inkább akkor innen vissza-haza, kicsit Komlóskára. Tanulmányi séta az Emplénben. Lugosi Lászlót és feleségét épp az önkormányzat egyik munkatársa kalauzolja. A házaspár Hajdú-Bihar megyéből utazott Komlóskára, hogy közelebbről is megismerje a fejlesztéseket. A vállalkozó szerint irigylésre méltó az itteniek összefogása, ötleteiket pedig érdemes lenne másút is meghonosítani. Ezek nagyon jó dolgok, hogyha ez sikerülne, mint ahogy a polgármester úr is említette, más kis településen és más falvakban is megvalósítani, akkor én azt gondolom, hogy Magyarországon a vidék megerősödhet és felemelkedhet. Nálunk például egy különleges gomba féle van, amit csak tölgyerdőbe lehet fellelni, ez a vargányagomba. Igen értékes, viszont éppen ide Emplénbe, Pálházára szállítják. Tehát, hogyha ezt sikerülne ott feldolgozni, ezáltal munkahelyeket létrehozni, már megint csak lehetne akkor a fejlesztésekről beszélni. Ilyen polgármesterek kellenének. Az elismerő szavak ellenére József nem a polgármester miatt érkezett. A 300 lelkes faluról ugyanakkor már sokat hallott. Ide be van jelentve valami 400 nehéz szerelvény, teherszerelvény, mert nem kell iparűzési adót fizetni, és a súlyadót viszont ide fizetik a helyi településnek, és olyan emberek is visszajöttek, hogy külföldön vannak, idehozták a vállalkozásokat, ide jelentették be, úgynevezett kis Monaco adóparadicsomot hozott létre. Komlóska persze nem volt mindig adóparadicsom, sőt, ahogy a polgármester fogalmaz, utoljára Rákóczi Ferenc becsülte meg ezt a népcsoportot. Az elmúlt 70 év történelmét pedig a kitelepítés, majd a kommunizmus falu rombolása jellemezte. Utóbbi, Köteles László szerint az elmúlt 8 évben is folytatódott. Mi azt a jelmondatot választottuk magunknak, hogy mi minden központi leépítési szándékra fejlesztéssel válaszoltunk, de pont azért, mert a Komlóska betartott volna minden központi utasítást, ma már nem létezne. Ezért, amikor azt mondták, hogy be kell zárni az iskolákat, akkor mi létrehoztuk az ország legkisebb ruszin nemzetiségi általános művelődési központját, amelyben 1-6 évfolyammal működik az iskola 11 gyerekkel, illetve amikor azt mondták, hogy be kell zárni az óvodát, akkor mi létrehoztuk az ország első falusi bölcsödéjét, amely ma már óvodába integrált bölcsödével együtt 14 gyereknek ad lehetőséget az itt maradásra. Komlóska volt a zászlóvivője a Kisposta mozgalomnak, aminek az volt a lényege, hogy 911 település támogatásával küzdöttünk a falusi posták megmentéséért. Itt az lett az eredmény, hogy Komlóskán soha nem tudták bezárni a postát, mai napig működik, illetve a legnagyobb eredmény még országos szinten az, hogy a Magyar Posta magyar tulajdonban maradt, így ezáltal több 10 000 postásnak maradt meg a munkahelye. Komlóska léte is sokszor egy hajszálon múlott, hiszen előfordult, hogy még normatívát sem kaptak. Mivel befektetők sem jöttek a faluba, úgy döntöttek, majd ők oda csábítják őket. Az iparűzési, az építmény, az idegenforgalmi és a kommunális adó alóli mentességgel. Mivel a vállalkozások is nagyon nehéz helyzetben vannak, és több vállalkozó jelezte azt, hogy azért menekült meg a csődtől, vagy éppen azért nem kellett elküldeni több dolgozóját, mert ezt a kedvezményt megtalálta. Ezért mi méltányosak vagyunk a vállalkozások irányában, és azt mondjuk, hogy mi megelégszünk azokkal az adókkal, amelyeket kötelezően bárhol be kellene fizetni, ilyen például a gépjárműadó, vagy megelégszünk azokkal a támogatásokkal, ami mondjuk a meg nem fizetett iparűzési adó töredéke. Ezt az alapítványunk javára, ha befizetik, akkor ezzel az önkormányzatunk, a falu is jól jár, illetve a vállalkozók is jól járnak, mert rengeteget spórolnak. Hát így, ahogy az iparűzési adóval kapcsolatosan ez számszerűsíthetően lehet spórolni. Pontosabban azt a pénzt az ember akkor felmerül, hogy azt más célra szárnya, vagy a vállalkozása olyan helyzetben van, akkor a vállalkozása fejlesztésére, vagy ami egyébként itt nagyon szimpatikus az ilyen önkormányzatoknál, mint ahogy Komlóskán is, látja az ember, hogy neki mivel a vállalkozás ott szerepel a közösségnek a része, ezért érdemes tenni a közösségért is. Ügyesen ezt nem kötelezettségként, hanem
érzékeli a vállalkozás, hogy ott van egy területen, ahol neki felelősséget kell vállalni. A mérnök és gyorsnyomdai szolgáltatásokat kínáló vállalkozásnak már évek óta volt kapcsolata Komlóskával, amikor úgy döntöttek. Cégük egy részét oda telepítik. A hozzáállás az, ami számomra nagyon szimpatikus, hogy a vállalkozást, mint a ott lévő településnek egy szerves részét szólítja meg, és be tudja kapcsolni a természetes vérkeringésben. Nem egy szükséges nyugnek tekintik innentől kezdve a vállalkozások a hivatalokat, hanem amit le kell tenni az asztalra, azt leteszik a hivatalok felé, és ugyanakkor partner a hivatal, hogy amikor meg lehetőség van rá, akkor meg felhívja a vállalkozások figyelmét, mi az, ami a számukra kedvező lehet egy ilyen területen. Komloskán ma már 60 cég van. A vállalkozásokat a távmunkások is segítik. Ebben az önkormányzat épületében berendezett helyiségben 12 helybelit foglalkoztatnak. Ők küldik el a cégeknek a fióktelepre érkező leveleiket. Mekkora lehetőséget jelent önnek a távmunka? Hát többek közt nekem is, mint akik itt dolgozunk, mindegy nagyon nagy, mivel hogy napi 8 órában elhelyezkedni itt a környéken nagyon nehéz. És ez, ha azt nézzük, hogy mindegyikünk gyerekes szülő, tehát nem probléma sem, hogy most a gyerek elhelyezése, és itt vagyunk helyben, ha van probléma esetleg akadna, azért ez sem mindegy. Adminisztrációs munkákat végzünk, borítékolás, pályázatfigyelés, és én hozzám tartozik az alapítványnak az ajándéktárgyai leátározása, amit éppen most végzek. Szűcs Istváné július elejétől dolgozik itt. A 2 gyermekes családanya az iskola mellett most már a munkahelyért is hálás Komlóskának. A szakmámban nehezen tudok elhelyezkedni, korábban dolgoztam itt az önkormányzatnál, mint közhasznú munkás. Mi a szakmája? Fodrász. És errefelé nincs rá igény? Kevés. Akik vannak, azoknak már megvan a vendégkörük. Így legalább a fiataloknak nem kell elmenni városra dolgozni, és itt tudnak maradni. Vannak közöttünk olyanok is, akik városról jöttek vissza, mert ott nem találtak munkát sajnos, és hazaköltöztek, mivel létrejött ez a távmunka, és most itt dolgoznak ők is. Anikó is hiába keresgélt korábban a környező városokban. Ennek szerencsére vége. Ma már ő gyűjti a cégeket az adóparadicsomba. Címeket kigyűjtjük, küldünk nekik levelet, hogy megkérjük rá, hogy jelentkezzenek ide hozzánk, hogy nálunk mennyivel jobb, és utána várjuk a visszajelzésüket, hogy szeretnék-e, vagy pedig nem. A többség úgy tűnik szeretné. A polgármester szinte naponta tárgyal újabb és újabb érdeklődőkkel. A falu első embere szerint a munkahelyteremtés nem sokára már nagyban is folytatódhat. Előkészítő szakaszban vagyunk több vállalkozással is. Például most tárgyalunk egy olyan fejlesztésről, ami jelentős forrásbevonást igényelne, de sok munkahelyet is létesítene, például egy pellet gyártásával foglalkozó üzem létesítése. Emellett gondolkodunk biomassa üzemnek a létrehozásában is. Erre alkalmas lesz az ipari parkunk, illetve a logisztikai bázisunk, ami nagy mértékben elősegíti majd a vállalkozások letelepedését. Ennek érdekében a település rendezési terv módosításával 90 új telket alakítottak ki. Abban is határoztak, hogy a további fejlesztésekre az ide települt cégeket kérik majd fel, legyen szó útépítésről vagy vízrendezésről. Ami gyakorlatilag az elmúlt 10-15 évben sajnos a vállalkozások között a bizalom vezet el, ami óriási érték itt a településen, hogy ezt a bizalmat tudják visszaadni, hogy a partner bízik a másikba, és hogy ők is tudják az önkormányzat, amikor egy ilyen céget keres meg, hogy az a cég valóban az céggel azzal a vállalással tudja teljesíteni, és ezért egy tartós jó kapcsolat valósul meg, és így elsőnek az ilyen vállalkozásokat keresik meg. A cégeknek köszönhetően Komlóskának egy év alatt növekedtek a bevételei. Ma már nincs kifizetetlen számlájuk, jelentős megtakarításról azonban még nem lehet beszélni. A faluban tavasszal komoly károkat okozott az árvíz, a helyreállítás nem megy önerőből. A jelenlegi tavaszi káresemények következtében 16 káreseménye volt az önkormányzatnak. Ezeknek a helyreállítási költsége meghaladja 400 millió forintot, és jelen pillanatban pályázatot nyújtottunk be a Belügyminisztérium Viszmajor alapjához. Most várjuk a minisztériumi átbírálást, és reméljük azt, hogy minél magasabb támogatási arányban részesítenek bennünket.
Ha minden jól megy, néhány év múlva már nem kell aggódni a pályázatok miatt. Akkorra már azok a tervek is valóra válhatnak, mint az 1300-as években épült vár rekonstrukciója, vagy a Sárospatakkal összekötő út. A legmeglepőbb ötlet persze a kormányzati negyed ellenpontjaként elképzelt kormányzati falu. Ennek az a lényege, hogy minden minisztérium, minden közjogi méltóság kapna egy telket, és erre rekreációs központot lehetne építeni avval a szándékkal, hogy a minisztériumokban, intézményekben dolgozóknak legyen pihenési kikapcsolódási lehetősége. Szükség van arra, hogy a döntéshozók közelebb kerüljenek a magyar vidékhez, és ne csak külföldre menjenek el nyaralni, pihenni, hanem ismerjék meg hazánkat, mert rengeteg természeti érték, rengeteg kulturális kincs van ezen a vidéken is. Komlóska a kormányzatbarát ajánlatért cserébe vidékbarát intézkedéseket remél. Természetesen nem csak maguknak. Ha megvalósul az a kezdeményezés, most a kormányzat szeretne, hogy jelentős adókedvezményeket ajánl a hazatérő vállalkozásoknak, akkor, ha még ezek a kis települések hozzáteszik a maguk által nyújtható plusz adókedvezményeket, akkor nem csak Komlóska válhat adóparadicsommá, hanem az egész ország, és ez lehet a megmenekülése, a megmentése a magyar falvaknak, a magyar kis településeknek.